Jelenések könyvében a harmadik és negyedik fejezetben találjuk a 7 gyülekezetnek a jellemzését. Most nehéz lenne egy alapígét olvasni föl, mert ezen a harmadik és negyedik fejezeten végigvonul ez a kifejezés. A különböző korok gyülekezeteihez írott leveleket találjuk meg itt, a 7 gyülekezetnek írott levelet, amit az Isten Jánoson keresztül örökített meg az utókor számára. És ezekből a tanításokból mi magunk is, úgymond a végidő népe is tanulhatunk, okulhatunk, azokból a részekből is, azokból a gyülekezeti levelekből is, amelyek immára a múlté, de amelyekhez ugyanúgy szólt az Isten kinyilatkoztatása, felhívása. Én most nem szeretnék egy gyülekezeti levelet sem átgondolni, csupán ezt a kifejezést. És hogyha elolvassátok itt a harmadik és negyedik fejezetet jelenések könyvében, akkor azt fogjátok találni, hogy a bemutatkozáson túl, tehát minden egyes gyülekezetnek másféleképpen mutatkozik be Jézus, hogy ki ő, aki szolgál, aki szól most a gyülekezethez, az akkor élő népnek a szükségleteihez mérten mutatkozik is be, és mondja el majd a feddést, a bátorítást, a gyógyítást, tehát mindegyik levélben ezek végigmennek, de mindegyik levél így kezdődik, hogy tudom a te dolgaidat. És feltenném így kérdésként, önmagatokba válaszoljatok erre, hogy milyen gondolatok és érzések szólalnak meg bennünk ezt a kifejezést hallva, ha azt mondja valaki nekünk, hogy tudom a te dolgaidat. Nem kicsit olyan fenyegetőnek tűnik? Vigyázz, mert szemmel tartalak, kezemben vagy, információkkal rendelkezem felőled. Ugye önkéntelenül is eszünkbe juthatnak a történelemnek azok a időszakai, amikor a megfigyelések oly igen jelen voltak az emberi társadalomban, amikor a beépítettség jelen volt, hogy ki kit súg be, nem lehetett senki senkivel bizalmas, őszinte, mert nem lehetett tudni, hogy hol fogja viszont hallani azokat a szavakat, amiket mondott, vagy amelyeket nem is mondott igazából. Ugye a jelenések könyve elején, a legelső fejezetben milyen jó, hogy Jézus úgy mutatkozik be a számunkra, a gyülekezetek számára, mint aki a gyertyatartók között jár. Érdemes elolvasni, felújítani ezeket a gondolatokat, ismét olvasni ezeket a fejezeteket. Tehát azt látjuk, hogy Jézus az emberfia, János apostol így látja, szemléletesen van lejegyezve, hogy szembesül azzal, akit ő lát, akit először talán nem is ismer fel, hogy ki az, aki a 7 gyertyatartó, a 7 gyülekezet között jár. Tehát mint egy óva örködve felettük, mint egy biztosítva arról, hogy nagyon sok minden fog történni az emberi történelem során. A hátralévő 2000 évben is, itt jelenések íródásához viszonyítva. De egyben biztosak lehetnek az ő gyermekei, hogy az Isten soha nem hagyja magára az övéit. Akkor sem, amikor üldöztetésekben lesz részük, akkor sem, amikor mártíromságban, amikor talán úgy tűnik, hogy nem olyan nagy veszedelmek közepette, mert talán békességben lesz részük, de az Isten előtt mégis még nagyobb, még súlyosabb váltságok közepette, amikor Sátán a hitetés által próbálja majd az övéit elhitetni, az Isten népét meggyőzni, legyőzni. Itt
mivel látjuk itt Jelenések könyvében, itt az elején már, hogy Jézus így mutatkozik be, hogy ő féltő szeretettel, mentő és megtartó szeretettel jár az ő népe között, tehát ennek hátterén már nem kell, hogy felvetődjön bennünk ez a gondolat, amit az imént idéztem, hogy mi emberek, ha ezt a szót meghalljuk, hogy tudom a te dolgaidat, akkor kicsit félünk, kicsit gyanakodunk. Mert itt egy olyan valaki mondja nekünk, aki az életét adta értünk, aki nem csak megváltott, hanem aki utánunk nyúl, aki nem csak, hogy megmentett, hanem meg is akar most tartani bennünket. Nem kívülről figyel minket. Ha ezt tenné, akkor sokkal több kritika és ítélkezés lenne lejegyezve itt a Szentírásban is, mint ahogy mi is sokszor tesszük ezt, mert a másiknak csak a szavait, a megnyilatkozásait látjuk, és oly kevésbé ismerjük az embert, nem látunk bele a vívódásaiba, a naponkénti harcaiba, küzdelmeibe, és így csak a külsőt tudjuk megítélni, ami sokszor talán beszédesebb megnyilatkozás. Sokszor elítélni való dolgok vannak abban, de nem látjuk a harcokat. Viszont itt valaki olyan szólal meg, aki azt mondja, hogy tudom. Nem feltételezem, hanem tudom. És itt pár gondolatot összeírtam ebből a 7 gyülekezeti levélből, hogy mit is tudhatott Jézus. Az elmúlt, tehát itt ő tudta, hogy fáradtságát az ő népének, tűrését, teherviselését, nyomorúságát, hogy hűséges vagy akkor is, amikor mások megtagadnak, de azt is, hogy szeretetet fogyatkozóban, és igazság szereteted is, hogy élsz, pedig közbe halott vagy, hogy sokra tartod magad, pedig valóságban a legszegényebb és legnyomorultabb állapotban vagy. És ahogy az előbb említettem, hogy ő tudta, hogy mi van az emberben. Egy ige így hangzik a Szentírásban, hogy ő tudta, hogy mi van bennünk. Tehát nem találgatott. Az elmúlt hét folyamán hallottam egy gondolatot, és megpróbálom azt jól visszaadni számotokra, miszerint a gondolatainkhoz érzések társulnak. És aki irányában nincs tele a szívünk szeretettel, annak a megnyilatkozásait hajlamosabbak vagyunk negatívabb megvilágításban látni, míg az ellenkező esetben elfogultak vagyunk, és a kevésbé jót is jóra próbáljuk magyarázni. Tehát ez egy emberi megnyilatkozásunk, gyarlóságunk, ami sajnos sokszor megnyilatkozhat az életünkben. És ezzel szemben azt mondja Jézus, hogy én nem találgatok, nem feltételezem, én tudom. Tudom, hogy mi van benned, tudom a küzdelmeidet, tudom a harcaidat, tudom akkor is, hogyha a bűnnel megalkuttál, ha játszol a kísértéssel, tehát sok mindent, azt mondhatnánk, hogy mindent tud az életünkről. Azt is mondja, hogy tudom a te dolgaidat. Személyes te-én kapcsolatot ápol a gyermekeivel. Nem tudom, ez mennyire hangzik számunkra bátorítólag, örömtelileg. Csupán ez a kis mozzanat, hogy Isten sohasem tekint úgy ránk, mint egy nagy halmaznak a részesei lennénk, egy ember ott a sok közül, a milliárdok közül, hanem úgy tekint rám, hogy ismer engem, ismer téged, személyesen harcaiddal, küzdelmeiddel.
És a Jézus életéből egy számomra nagyon kedves kis rövid részt szeretnék idézni ezzel kapcsolatban. Jézus egyénenként ismer minket, és megindul gyöngeségeink láttán. Ismeri a házat, melyben lakunk, s mindegyik lakó nevét is. Időnként utasítást ad szolgáinak, menjenek el egy bizonyos városba, egy bizonyos utcába, egy házba, és keressék meg egyik juhát. Ahogy mondtam is, hogy nekem ez ilyen szívmelengető idézet, hogy az Isten így tudja, ami velünk történik, azt mondhatnánk. Nem csak felszínesen, nem csak a nagyobb eseményeket és dolgokat, hanem mindent tud az életünkbe. Azt, hogy hol lakunk, milyen küzdelmeink vannak, ahogy olvastuk, hogy mikor van segítségünk, mikor van szükségünk segítségre, arra, hogy ő elküldje azokat a felsőbb hatalmasságokat, amelyek nekünk segítségünkre lesznek. És ahogy említettem, hogy mi is az, amit tud rólunk, amit úgy is fordíthatnánk, hogy látja, tudja a hit hiányát az életünkben, a szeretetlenségünket, a szívünk felét, és miért csak a felét? Mert a másik valahol a világgal kiegyező állapotban van, az nem az övé. És mindeközben látja a mi képmutatásunkat, és annak meg annyi megnyilatkozását. És egy Jelenések magyarázata című könyvből szeretnék egy-két idézetet olvasni ezzel kapcsolatban. Isten szeme minden lélek munkáját, elgondolását és tervét figyeli. Ő a belsőt nézi, és megítéli a szív gondolatát és érzéseit. Nincsen olyan titokban elkövetett terv, szívnek elképzelése és léleknek gondolata, amelyben ő ne olvasna úgy, mint egy nyitott könyvben. Minden cselekedetet, minden szót, minden indító okot feljegyeznek a nagy szívvizsgáló könyvbe. Tudom a te dolgaidat. Ez a kijelentés, ahogy már az elején említettem is, vagy föltettem kérdésként, pozitívan vagy negatívan hat ránk. Miért rezzenünk össze? Csak vádlólag mondhatja ezt számunkra az Úr? Itt még egy újabb idézetet olvasnák ezzel kapcsolatban. Amikor Isten ígéjét szemgyógyító írként használjuk, a lelki ismeretet fájdalmasan mardossa, mert meggyőzi a bűnről. A fájdalomra azonban szükség van, hogy gyógyulás történjen, és tekintetünket egyedül Isten dicsőségére irányíthassuk. A bűnös Isten nagy erkölcsi tükrében olyannak látja magát, mint amilyennek Isten látja őt. A büszke megelégedettségről való lemondás, mindenről való lemondás, bármilyen kedves is számodra. Tehát itt azt találtuk feljegyezve, hogy amikor a lelkiismeretünk fájdalmasan megszólal, amikor Isten kapcsolódási pontot talál bennünk azzal, amit ő kíván tenni az életünkben, amikor a bűneset bekövetkeztekor Isten adta az embernek ezt az ajándékot, hogy beléd ellenségeskedést, benned ellenségeskedést szerzek a bűnnel szemben. Akkor Isten ezt az ajándékot adta nekünk, hogy a lelki ismeretet fájdalmasan mardossa a bűn, az önzés, az, amit az Isten megláttatott velünk. Mert nem öncélú ez a dolog. Isten nem látni akarja pusztán szemlélni az életünket, és majd az ítéletben
felsorolni, hogy ezt és ezt tetted, hanem az Isten azért vizsgálja és kutatja a legrejtettebb gondolatainkat is, és ezek nyilvánvalóak előtte. Nem tudunk semmit eltitkolni előle. Ezt azért teszi, hogy gyógyítson, hogy szembesítsen bennünket, és miután eléggé fáj nekünk meglátva az állapotunkat, tudjunk gyógyulni, tudjuk elfogadni azokat a gyógyír eszközöket, amelyeket ő felkínál számunkra. És amelyet olvashatunk, ahogy említettem, Jelenések könyvében, hogy minden gyülekezethez más és más szava volt Jézusnak. És nekünk is hozzánk szóló szava is van a végidőben élő laodíceai gyülekezethez is. De ahhoz, hogy az ítéletben felmentést hozhasson számunkra az Úr, most kell mindezzel a rosszal, ezzel a bűnnel, ezzel az önzéssel szembesítenie bennünket. A végső elszámolás napján kiderül majd, hogy Isten név szerint ismer mindenkit. Életünk minden tettének láthatatlan tanúja van. Ismerem tetteiteket, mondja, aki a 7 gyertyatartó között jár. Tud elszalasztott alkalmainkról, tudja, hogy a jó pásztor milyen fáradhatatlanul kutatott a görbe utakra tévedtek után, hogy visszaterelje őket a békés és biztos útra. Isten újra meg újra szerelmesei után kiállt, újra meg újra ösvényükre villantja igéjének sugarát, hogy felismerjék a veszélyt és meneküljenek. Amikor mi szembesülünk ezzel, hogy az Isten ilyen irgalmas irányunkba, akkor mennyire formálja át ez az életünket? Mennyire leszünk viszont mi is ilyenek egymással? Amikor mi szembesítjük a fele barátunkat azzal, hogy mit tett vagy szólt, legtöbbször csak a ráolvasásig, a visszaszólásig, a ráolvasásig jutunk el. Az üdvözítő által szeretettel, de fájdalmasan kimondott tudom a te dolgaidatban a bátorítás és a gyógyítás szava is olvashatók. A hátralévő időben most két személyről szeretnék még szólni, hogy ne csak elméleti dolgokról gondolkodjunk, hanem lássuk meg két ember életében ezt a munkáját az Istennek. Az első a gazdag ifjú. A gazdag ifjú esetét mindannyian valószínű gyermekeink is jól ismerik. Amikor látta ez az ifjú, hogy Jézus megáldja a gyermekeket, és milyen szeretettel fordul oda az anyákhoz, akkor olyan oldhatatlan vágy ébredt benne, hogy oda futott Jézushoz, és kérte, hogy őt is áldja meg. És feltette azt a kérdést ez az ifjú, hogy hát én az Isten törvényeit, az ő rendelkezéseit ifjú koromtól fogva megtartottam. Mi fogyatkozás van még bennem? És itt egy idézet. Nem feltételezte, hogy neki bármi fogyatkozása volna, mégsem volt egészen elégedett magával. Krisztus olvasott a főember szívében. Egy fogyatkozásod van. A trónon ő ült, és nem Isten. Sajnálta, hogy ez a feltétel létezik. Hogy nem lehet összemosni a dolgokat, világot is szeretni, és Istent is szolgálni. És mi történt ezzel az ifjúval? Megszomorodva ment el. Úgy olvassuk a Jézus életében, hogy ennek az ifjúnak magas, jól menő egzisztenciája volt, gazdagsága, hírneve,
a magas tanács tagja volt fiatalkora ellenére. De ott élt benne a vágy, hogy valami többet elnyerni. Jézusnak is a tanítványává lenni, szolgálni, az Isten áldását nyerni. Valószínű, amiről az előbb olvastam, hogy a lelki ismeret, ha nem is dörömbölt ott a lelkébe, ha nem is mondta, hogy ezt és ezt tetted, de mégsem volt nyugodt az életében. Nem hagyta jóvá azt az utat, amelyen ment előre. És így teszi fel ezt a kérdést Jézusnak, hogy mi fogyatkozás van bennem. És Jézus elé tárja, hogy a fogyatkozás az az, hogy önmagadat szereted legfőképpen. Ezt a két utat nem lehet összeegyeztetni. Tudom a te utadat is, a te dolgaidat. Tudom, hogy van valami rejtett dolog az életedben, és ez az önmagad szeretete. És a Jézus életét ajánlom elolvasni ezzel kapcsolatban, ezt a fejezetet, ami róla szól. Hogy a gazdag ifjú előtt elvonult az, hogy most egy döntés van előtte. Sokszor mi nem érezzük, hogy olyan horderejű dologban döntenénk, ami meghatározza, egy döntésünk meghatározza egész további életünket. Itt az ifjú valahol érezte, hogy most egy nagy horderejű döntést fog meghozni. És nem tudott lemondani arról, ami az övé volt, amit magának bírt. Nem tudta azt mondani, hogy számomra fontosabb az örök élet, fontosabb az, amit az Isten akar nekem adni, nyújtani, mint sem itt a földi javaim és egzisztenciám. És úgy olvashatjuk, hogy megszomorodva ment el. Tehát nem félváról vette a döntést, nem azt mondta, hogy hát most megkaptam, vagy nem kaptam, hát majd máskor próbálkozom, mint esetleg gyermekeink, hogyha szeretnének valamit megkapni, elnyerni, és nem sikerül anyukát, apukát meggyőzni, hogy most vegye meg, akkor hát nem olyan szomorúak, mert úgy gondolják, hogy legközelebb majd újra próbálkozom. Itt a gazdag ifjú érezte, hogy ez egy nagy döntés az életében, de mégsem tudott a jó oldalra állni. Megszomorodva ment el, és úgy olvashatjuk, hogy ezután egész hódolatát, minden döntését a világnak adta. Tehát jól vigyázzunk akkor, amikor döntések előtt állunk, amikor elágazásoknál vagyunk, hogy merre halad tovább az utunk, hogy az a fontos, hogy az Isten előtt kedves legyen az, vagy ami számunkra kedves, az döntünk. A másik történetünk Péterről szól, akinek szintén nyilvánvalóvá tette Jézus, hogy tudom a te dolgaidat. Olyan dolgot tárt fel Péter előtt, már az úrvacsora után, az utolsó úrvacsora után, mi beszélgetésében, amiben nyilvánvalóvá tette Péternek, hogy én jól ismerem az életedbe azt is, ami még meg sem történt, és figyelmeztetlek téged. Ugye Jézus ott az utolsó vacsorán beszélt arról tanítványainak, hogy hát itt tulajdonképpen mi lesz a következő óráknak az eseménye, az elárulás, a megtagadás, a tanítványok szétfutása. És hát ez ellen Péter nagyon tiltakozott, hogy nem, ha mindnyájan megtagadnak is, én akkor sem teszem ezt. Tehát Péter nem tudta elfogadni azt, amit az Isten tudott róla előre. Nem tudta elhinni, hogy mindez be fog teljesedni. Előtte egyszer vallomást tett Jézusról, hogy te vagy az Isten fia. Tehát nem prófétának tartotta Jézust, hanem az Istennek. Azokkal a kinyilatkoztatásokkal, amelyeket ő tett. És most, amikor személy szerint őtet érintette
a dolog, hogy mi fog beteljesedni, akkor Péter kapásból visszautasította. Úgy olvassuk a Jézus életében, hogy Péter sértődött emberré lett, mert annyira bántotta az, amit Jézus mondott felőle. Itt olvasnák is egy idézetet. Mikor Péter azt mondta, hogy követné Urát, még a börtönbe és a halálba is, akkor azt úgy is értette. Kijelentésének minden egyes szavát komolyan gondolta, de nem ismerte eléggé önmagát. Szívében elrejtve bűnös elemek is voltak, amelyeket a körülmények felélesztettek. Ezek a bűnök örök kárhozatba vitték volna, ha Krisztus nem ébreszti veszedelme tudatára. Az üdvözítő meglátta Péterben azt az önszeretetet és az önmagában való bízást, amely még Krisztus iránt érzett szeretetét is felülmúlta. Sok gyengeség, le nem győződ bűn, lelki nem törődömség, meg nem szentelt vérmérséklet, gondatlanság az erős kísértésekkel szemben lett nyilvánvalóvá életében. Krisztus ünnepélyes figyelmeztetése arra szólította fel Pétert, hogy vizsgálja meg a szívét. Péternek kevésbé kellett bíznia önmagában, és mélyebben kellett hinnie Krisztusban. Ha alázatosan elfogadta volna Krisztus figyelmeztetését, akkor folyamodhatott volna a nyáj pásztorához, hogy tartsa meg őt, az ő juhát. Mikor a galileai tengeren süllyedő félben volt, akkor így kiáltott fel: Uram, ments meg engem! Akkor Krisztus megragadta Péter kinyújtott kezét. Ha most is így kiáltott volna Jézushoz: Uram, ments meg engem önmagamtól, akkor Krisztus minden bizonnyal meg is tartotta volna. Péter azonban úgy érezte, hogy Jézus nem bízott benne, és ez nagyon fájt neki. Péter megbotránkozott, sértődött ember lett, és ezért még inkább megmaradt önbizalmában. Tehát ezek a szavak legyenek figyelmeztetésül nekünk is. Hozzánk nem szól így Jézus, hogy leül velünk szemben, és elmondja, hogy gyermekem, ezt és ezt fogod tenni. De rengeteg figyelmeztetést találunk a Szentírásban. Rengetegszer figyelmeztethet bennünket az Isten, amikor szembesít azzal, hogy mik a gyengeségeink, hogy ne legyünk olyan önbizakodók. Amikor talán megszóljuk egymásban a gyengeséget, az elkövetett bűnt, hibát, nevezzük annak, aminek éppen akarjuk, akkor sokszor talán fel sem merül bennünk, hogy most magabízás van bennünk, mert úgy érezzük, hogy na hát én ebben a helyzetben én legyőztem volna a bűnt, a kísértést, én nem gyalogoltam volna bele ebbe a kelepcéjébe Sátánnak. Legyenek mindezek figyelmeztetésül, örök jelül számunkra, hogy engedjünk annak a késztetésnek, amely fel akarja tárni előttünk is a mi saját utunkat, a sajátunkat. Ne egymásnak önvizsgálói legyünk, nem is jó ez a szó, hogy önvizsgáló, hiszen az csak saját magunkra utal, tehát ne egymás életét akarjuk vizsgálgatni, egymást hibáztatni, egymást okolni, hanem annak a lába elé telepedjünk, aki azt mondja nekünk is most is, hogy tudom a te dolgaidat. És kérjük, hogy mutassa meg nekünk Sátán kelepcéit addig, amíg lehetőségünk van visszafordulni. Az Istennek még Laodícea népéhez is van üzenete. Ha már nem lenne lehetőség a gyógyulásra, akkor nem küldene üzenetet számunkra. De azt mondja, hogy még visszafordulhatunk ezen az úton, még szerezhetünk tőle fehér ruhát, még lehet élő hitünk, még lehet buzgóság az életünkbe, ő még föl tudja kelteni bennünk az első szeretetnek a tüzét, még meg tudja mindehez kenni egyre jobban és egyre többet szemgyógyító írral a mi szemünket, hogy lássunk,
hogy lássuk meg önmagunkat, hogy lássuk meg a világ állapotát, hogy lássuk meg azt, hogy mennyire közel van az az idő, amikor Jézus azt mondja majd, hogy igen, eddig és ne tovább, aki igazságtalan az, legyen igazságtalan ezután is, aki szent, az szenteltessék meg ezután is. Adja az Isten, hogy elmélkedjünk ezekről, hogy melyek ezek a gyógyszerek és orvosságok. És amikor készültem, akkor úgy felmerült bennem ez a kérdés, hogy nem-e vagyunk ilyen negatívak akkor, amikor azt halljuk egy ige hirdetésnél, hogy valaki a laodiceai levélről kezd beszélni. Nem-e vagyunk úgy sokszor, hogy jaj, már arról annyit hallottunk, és mit tudna még nekünk mondani? Sokat hallottunk, sokszor, sokféleképpen róla, de úgy gondolom, hogy itt az ideje, hogy a belső szobánkba telepedjünk le az Isten elé, és vessük számon, hogy mennyire éltünk ezekkel a felkínált gyógymódokkal, gyógyszerekkel, amiket Isten Laodicea népének, a végidő népének ad, kínál. És adja az Úr, hogy ez nyilvánvalóvá legyen az életünkbe, hogy élünk ezzel, hogy legyen egy szerető, hitbuzgó, örömteli keresztény életünk, hogy tudjunk a kísértések felett győzedelmeskedni, hogy tudjuk egymást is ezen az úton előrébb segíteni, amelynek hisszük és reméljük, hogy hamarosan vége lesz, hogy ez az út célba ér, de adja az Isten, hogy tényleg célba érjünk mindannyian. Amen.